Miért kezdtem el ezt a csatornát? Sziasztok, én Stanzel Panni vagyok. Most idén lesz 16 éve, hogy szülésznő vagyok. Itt végeztem a SOT-én 2007-ben. Ez a 15 év alatt 11 évet dolgoztam Angliában egy londoni kórházcsoportnak a 3 szülészetén. Itt 3 szülőszobán dolgoztam, ahol nagyon-nagyon magas rizikójú kismamákat kísértem, nagyon sok koraszülésben voltam benne, preeklampsziás kismamákkal találkoztam, vezettem ikerszüléseket, akkor volt rengeteg kismama, nagyon sok összetett, komplex belgyógyászati, genetikai betegséggel, voltak transzplantált kismamák, nagyon sok volt a szülésindítás, nagyon sok volt az epidurális szülés, volt sok sürgősségi császár, sajnos sok halvaszülés is. Dolgoztam azon a szülőszobán is, ahol a Katalin hercegnő szült, ahol ezek a híres képek készültek, amiket lehet, hogy már láttatok. Dolgoztam sokat terhes osztályon is, gyerekágyon és triázson is, és a sok összetett medikális eset mellett dolgoztam birth centerben is, amit magyarul bábaszülőszobának vagy születés otthonnak fordítanánk. Ez azt jelenti, hogy csak a kolléganőkkel, tehát csak másik szülésznőkkel teljesen egyedül, önállóan dolgoztunk, alacsony rizikójú kismamákkal, orvosok nélkül, és olyannyira egyedül dolgoztunk, hogyha lett valamilyen komplikáció, akkor konkrétan át kellett, hogy szállítsuk a szülőszobára a kismamákat, tehát hogy annyira nem jöttek oda az orvosok, úgyhogy ott meg teljesen egyedül dolgoztunk, és ez a sok-sok terület között körülbelül 80%-ban ez szülőszoba és ez a birthing center volt, tehát szülőágy mellett vajudókkal dolgoztam. Ez nagyjából így a 11 év alatt egy 10 000 órát adott ki, mióta én végeztem. Emellett, ami még nagyon izgalmas volt, hogy London lakosságán rengeteg etnikum jelenik meg, ami nagyon sok különböző genetikát, genetikai betegséget, de közben meg nagyon sok különböző etnikumnak a szokásait is jelenti. Úgyhogy érdekes volt ebben is dolgozni, mind a két oldalról. Az én kislányom az 2020-ban született, ekkor mondtam föl a londoni munkahelyemen, most pedig egy éve egy itthoni szülészeten dolgozom. 6 éve tartok szülésfelkészítőket, ez a szívemnek az egyik csücske. Ezeket a barátaimnak tartottam leginkább. Az elmúlt 6-7 évben majdnem minden barátunknak született kisbabája, úgyhogy rengeteg beszélgetés volt a baráti körünkben, várandóságról, szülésről, gyerekágyról, szoptatásról, és óriási öröm volt a barátainkat látni, hogy szülővé váltak. És mióta itthon vagyok, azóta csendben megfigyeltem a médiát, a Facebook csoportokat, mindenféle kezdeményezéseket a szülészettel kapcsolatban, és az volt a megfigyelésem, hogy leginkább civilek és laikusok azok, akik megszólalnak, esetleg orvosok, de egyébként az is sokkal kevesebb, hogy orvosok beszélnek, vagy reagálnak valamire, és azt is láttam, hogy szülésznők azok egyáltalán nem. Pedig az az érdekes, hogy ha te már szültél, akkor tudod azt, hogy azért mi vagyunk igazán ott, egy vajudásban majdnem végig mi vagyunk együtt a párral, és persze vannak orvosok, akik bejönnek, aztán kijönnek, amikor szükség van rájuk, de hogy azért alapvetően mi vagyunk ott, és ezért azt gondoltam, hogy szerintem jó lenne, hogyha egy szülésznő is megszólalna bizonyos témákban, és az a célom ezzel a YouTube csatornával, hogy úgy nézzetek rá, mint az egyik anyatársatokra. Én is egy anyuka vagyok, nagyon közeli nekem is a szülésélményem, az egész a szoptatás, a gyerekágy, és hogyha itt a környékemen játszótereznétek, akkor lehet, hogy össze is futnánk a játszótéren, ahogy én is éppen homokozok, vagy hintázok a kislányommal, vagy a rollerja után rohangálok, és ugyanúgy, mint ahogy egy játszótéren is el tud kezdődni egy beszélgetés, egy pocakos kismamával, remélem, hogy ezek a videók is hasonló beszélgetések lesznek, mint hogyha egy anyatársatokat meghallgatnátok. Szóval szeretném azt, hogy egy picit olyan legyen, hogy a szakmából beszél valaki, aki benne van, tényleg nyakig, viszont valaki, aki nem az ellenségetek, hanem abszolút mellettetek van, nagyon látom, nagyon sok mindenben mind a két oldalt, nagyon
nagyon a pro és a kontrát, viszont nem fogok semmilyen egészségügypolitikai dologban részt venni, nem nagyon szeretnék pénzügyi dolgokról beszélni, és vagy intézményeket, vagy reklámozni, vagy lejáratni egyáltalán. Egyébként én magam se vagyok választott szülésznő, úgyhogy nem azért csinálom ezt a YouTube csatornát, hogy magamat reklámozzam, hanem tényleg azért, hogyha információra van szükségetek, akkor remélhetőleg itt találtok. Úgyhogy, ha ezek a témák érdekelnek titeket, akkor tudjátok, mit kell csinálni, és találkozunk a következő videók során. Sziasztok!